Sziasztok, Nagy Ádám vagyok. Én pedig Dibusz Dénes, a magyar válogatottból. És ez itt az Eurokvíz. A 2024-es EB Németországban rendezik, de hol lesz a következő 2028-as? Nevezzetek meg egy olyan nemzetet, amely rendező lesz. Hát figyelj, szerintem itt nem bukhatunk el, mert... Több rendezős lesz, ugye? Rendezős lesz, tehát szerintem benne lesz az Egyesült Királyság, Skócia, meg szerintem az írek. Úgyhogy szerintem ha az Egyesült Királyságot mondjuk, akkor azzal nem lövünk. Jó, legyen ha ebben biztos vagy, akkor legyen biztos az. Vagyok. Jó, rendben. Az egyik következő rendezőország az az Egyesült Királyság lesz. Ott a pont, a válasz helyes. Nagyon jó, de amúgy így volt? Tehát ugye a Skócia, Írország és Egyesült Királyság. Kihiányzik a képről Olaszország 2020-as EB döntőbeli kezdő 11. Jó, hármas, ezek Chiellini lesz, nem? Chiellini. Hármas, ott van Chiellini, Bonucci, ott van Chiellini. Jó, megvan. Yeah, you can go back. Olaszország kezdő 11 évből úgy látjuk, hogy Giorgio Chiellini hiányzó. Jó! Bravo, Dénes! Ki a következő játékos, akinek az alábbi klubok voltak a pályafutásának az állomásai, EB győztesről van szó? Dénes, légy szíves. Neked van lexikális tudásod, nekem a fociba zéro. Monaco, Parma, Juventus. Juvéból ment a Barszába. Mondj valakit. Nem tudom, azt, hogy előttem van a képe egy játékosnak, nem tudom vele. Jó, rá nem gondoltunk volna. Az alábbiak közül melyik ország nem nyerte meg soha az Európa-bajnokságot? Németország, Hollandia, Anglia vagy Franciaország? Holland? Nem biztos. Hát figyelj, a franciák nyertek, ugye? Az biztos. Az a válogatott, aki a felsorolt 4 nemzet közül nem nyert Európa-bajnokságot, az Anglia. A válasz helyes, jár ezek. Jó! Ez a behetetés. Hát persze. Mutatunk két zászlót, két EB résztvevő zászlóját, mely országokról van szó? De jó lesz. Na jó, vicceltek. Szlovákia és Szlovénia. Szomszédok. Ez ciki lett volna, nem tudjuk. Mondjuk alapból, hogyha az EB-n résztvevő, hogyha nem tudjuk... Még szűkül a kör, egyrészt szűkül a kör. Köszönjük. Melyik rendező város stadionja a Volkspark stadion Németországban? Ez jó. Volkspark. Volkspark. Hol a gula? Nem ott focizom. Ezt akartam mondani, hogy viszont lehet, hogy másodosztályú, vagy harmadosztályú? Másodosztályú. Annyira nem. 5, 4, 3. Düsseldorf hol van? Az első osztály? Jó. Észak-Németország. Akkor mondjad. Segíts már akkor. Hamburg lesz. HSV. Köszönjük. Jó, plusz egy fő. Babyfotót fogtok látni. Na, ezt biztos tudjuk. Hát ha vörös hajú, akkor a Laciga. Egy EB győztes legendás. Csobánkai Messi. Szerintem ez Cristiano Ronaldo. Jó, akkor bemondta Dénes. A válasz jó. És jó, én bíztam benned. De nem ismerted meg? Nem, neked még nem küldött. Ő ismerje meg. Himnusz következik. Felismeritek a mely ország. Ez a franciáké. Franciáké? Vagy szerinted az olasz? Hát azért mondom. Hát akkor mondd az olasz. Szerintünk ez a himnusz, ez az olasz válogatott himnusza. Ezért is jár a jó a válasz. A franciák, mondom, mert most jött volna a lényeg, amiről meg már fixen felismertük volna. Mehetünk tovább. Ikonikus EB pillanat következik, egy nagyon emlékezetes jelenet Jézusom. látok. Hogyan fejeződik be ez a kérdés? Fiola Attila gólja, és a riporternő nyakába ugrunk. Várjuk a videót. Can we get again a closer look? Nem látok semmit. Just because it's just so far away. Robertson, oké. Skót, igen. Skót. Szerintem csehek ellen, nem?
Igen, az teljesen reális, igen. És akkor mi történik? Beveri? Ez jó. Onnan szerintem beveri a játékos. Rúg egy akkora gólt, de különben minek mutatná? Kapura lövi, hát kapura lövi a játékos, és Megfogja a kapus. Kész. Ez egy félpályás gól volt, sík találata. Oké, beblokkolja, igen. blokk, hát mondtam azt a blokkot is, látod? Én is mondtam. És akkor még az utolsó. Tényleg, és ellövi. Fejezzétek be az alábbi felsorolást. Bécs, Kijev, Párizs, London, és melyik város jelzik a végén? Hát most felsorolt 4 EB döntő várost, a következő 5., ahol a németországi EB döntő lesz. Na, az Münchenben lesz, vagy Berlinben? Tagja, így van. A felsorolás következő tagja Berlin, ugyanis ott lesz az idei évi Európa-bajnokság döntője. Köszönjük! Yeah!